arra figyelj, hogyha össze akarod dolgozni a színeket. De ugye szó volt róla, hogyha fölviszünk egy színt, és nem száradt meg, akkor elmész egy másik színnel, és össze tudod keverni. Viszont, hogyha megszáradt, akkor pedig el tudod fedni. Ugye ezért is vártuk az első réteg megszáradását, hogy rá tudjunk jönni a következő réteggel. Mert mi történik olyankor, hogyha már felkentük az előző réteget, de még nem száradt meg teljesen. Na most, ha ilyen esetben akarod összedolgozni a következő színnel, akkor elkezd ragacsos lenni, és elkezdi visszaszedni a festéket. Na most erre tipikus reakció az szokott lenni, hogy hűha, akkor még jobban dörgöljük, még több festéket viszünk oda, hogy eltüntessük ezt a visszaszedést, aminek az a következménye, hogy még inkább visszaszedi a festéket. Tehát ha azon kapod magad, hogy szeretnéd összedolgozni, de már nem sikerül, akkor az egyetlen, amit tehetsz, és jó megoldás, hogy hagyod megszáradni, és a megszáradt visszamész később, és átfested olyanra, amilyenre szeretnéd, semmiképpen se kezd el dörgölgetni, mert vissza fogja szedni a festéket, és nem lesz szép, és lehet javítani természetesen, de lehet, hogy több réteg kell hozzá. Úgyhogy ha ezt tapasztalod, akkor haladj tovább, és hagyd megszáradni az adott részeket.